Sziasztok, Nex vagyok. Nem igazán szoktam videókat csinálni hanggal együtt, de most úgy döntöttem, hogy készítek nektek egy ilyen videót. Az oka nagyon egyszerű, ez egy olyan kör volt, amiben nagyon sok mindent használtam azzal kapcsolatban, hogy hogyan használjunk ki egy T-54-es, illetve egy orosz medtankot. Ezért elnézést kérek tőletek, hogyha hebegni, habogni fogok, mint mondtam, abszolút nincs benne rutina. És akkor így gyorsan, egy picit, amíg ugye megbeszéltük a barátaimmal, alsót oldalon inkább mutatni nektek a Cvakból, ő is szokott videókat csinálni. Régen Kód barátom, a régi kánomból, a Tigből, ott egy évet voltam. Ne foglalkozzatok az alacsony VN8-ával, melyik apuka tudna nemet mondani a fiának. Tudomásom szerint csak egyszer kapott egy komolyabb bant a fia tevékenység miatt, egyébként olcsón megúszta. Hát itt még látjátok, ugye én megyek egy olyan pozícióba, ahol ki tudom használni a tankomnak a keményebb elejét. Egy pillanatra meg is állítom a videót, és megmutatom nektek, hogy nézzétek meg, hogy helyezkedem. Mert itt óvatosan, szépen oldalazva fogok majd kimenni. Szépen szögelve, és akkor rögtön majd lesz egy vicces jelenet. Ugye én a T-54-et a kisebbik ágyúval használom, annak 200 mm a pennye. Ott fut az 50-100, 50-120, nem tudom eltalálni, és a következő 2 perc arról fog szólni, hogy nem viszek be egyetlen egy találatot sem. És ennek ellenére, hogy miért is érdekes ez a videó, mert a csata második felében viszont mindent megcsinálok, amit akarok. Mint látjátok, ugye Marsnak ugye ő tud tornyozni, tehát ő úgy helyezkedik, Gábor a TD-vel mögöttünk, és nem tudom átlőni a kupolát. Ennyi, tehát 200-as pennel, a random, szerencsére az ellenfél 13-94 vagy 75-öse volt, bocsánat, azt könnyedén viszi, ez most elment felette, bár egyébként a T-54-nek az egyik legfontosabb ágyúja van a játékban, tehát ez megint csillagvadász, és akkor amiről beszéltem, lövök, visszahúzódom, sem az 50-120 nem tudott átlőni, sem a 112 arannyal, mind a kettőt lepattintottam, így gyönyörűen lehet látni ugye a pattintásokat. Ennek az oka az ugye, hogy szépen beszögelek, úgy megyek ki, lőttem, visszahúzódom. Igaz, hogy én sem találtam el őket, de ők sem tudtak megölni nekem sebzést. Közben Mars barátom ugye már megy előre, megpróbálja kihasználni a jó csőlehajlását, és megpróbálja őket majd kitornyozni. Én közben keresek egy másik pozíciót, ahonnan tudok messziről szemezgetni, és ugye a T-54-nek nincs csőlehajlása. Tehát ezzel Mars barátom is teljesen tisztában van, hogy én ott nem fogok tudni neki segíteni, hanem csak itt így keresztben lőve a pályát próbálok bevinni sebzéseket, illetve a minimap. Ugye a csata közben mindig nézzük a minimapot. Itt én folyamatosan mi rátekingettük, mi megbeszéltük, hogy igen, a VK45 elindult középen, őt követi a Jagdtiger, én abban a pillanatban ugye látom, hogy az IS-8 egyedül van a bal szárnyon, már indulok is, és megerősítem a bal szárnyunkat. Miért fontos ez? Azért, mert a játékot úgy játsszuk, hogy van 2 bázis, és az a csapat nyer, amelyik elfoglalja az ellenfél bázisát. És itt mert betöltöm a goldot, és megvan az első bevitt találatom, és nézzétek meg a tigrist. Elbújik a szikla mögé. Várok egy kicsit, kidugja az orrát, kíváncsiskodik-e, kilőttem meg, és nem. Hát ebből tanuljatok. Meglőnek, elbújsz, ne legyél kíváncsi. Nem tudod, hogy kilőtt meg, ne legyél kíváncsi. Ha nem spotolta senki, akkor te nem fogod. És most meg továbbra is lehet majd tanulni. Ha figyeltek az ellenfél tigrise, most itt én megpróbálok úgy szépen a szikla mögül ügyesen megint csak tornyozva, szögelve az elejét, hogy hátha. Nem jön ki, nem kíváncsiskodik. Közben, mint látjátok, már Mars barátom is mindjárt ideér. Itt jön ezerrel, és megpróbáljuk ketten megvédeni a bázist. Szépen leveszi lövegfalsa a Jagdtiger. És egyelőre ott tartok, hogy 277 sebzés, és még egy darab killem nincs. Ráadásul tankelőnyben van az ellenfél. Tehát itt még a csata nincs azért elveszve. Mert én sem a VN8-nak játszom.
És nézzétek meg, ott jön a 1390, itt szintén megállítom egy pillanatra a videót, hogy nézzétek, csak jön a 1390, itt van mögött a 1375, és látjátok, ők is szakaszban vannak, és ő itt ugye jelezte SOS-sel, itt ugye láttátok, hogy megpróbálnak berontani és hátba lőni az itt lévő 3 tankot. Ilyenkor igenis egy jó játékos segítséget kér, úgy érzitek, menjetek azonnal, ne várakozzatok. És akkor itt van az én kis kedvenc dolgom. Közelharc még nagyon sokat használom az automata célzást, rádobom, és már itt egy gyönyörű drift, aminek a végén felakadok a sziklában. És ez miért probléma? Elvesztettem a sebességem, lendületem, egy lövés hátulról, egy lövés szemből a Jagdtigertől. Puff. Tehát erre figyeljetek oda, inkább nyomjátok a féket, és itt megint egy gyönyörű összjáték. Nézzétek meg milyen gyönyörűen a 1390 is besegít, én is. És akkor itt most nézzétek egy hibát. Nem az a hiba, hogy Mars megjárt szétszedni a VK45-öt, aki így nem tudott velünk foglalkozni, hanem hiába van valakinek 1900-as VN8-a, attól még elkövethet teljesen amatőr hibát, és az a hiba pedig az, hogy ugye jelzi, hogy ő tölt, és bemegy oda Mars barátom mellé, és blokkolja. Gyönyörűen leblokkolja, nem tud visszatolatni, szemből bekapja a lövést. Ennyi. Tehát mindig tartsatok egy tanknyi távolságot a többiektől, akkor egymást nem blokkoljátok, ő vissza tud húzódni, és nem bukunk el egy csövet, ráadásul egy nagyon jó játékos. Azért innen már sokkal nehezebb dolgom van. Itt megpróbálom őket megkerülni, és akkor itt szintén, hogy miért jöttem erre egy kicsit. Ugye sose menjünk abba az irányba, ahol túl sok az ellenfél. Itt régenkor barátomnak megmondtam, hogy bocsi, ne haragudj, ott hagylak egyedül, mert nincs értelme átmenni, ő ezt abszolút értette és megértett, ő megpróbálja őket még valamennyire feltartani, lesebezni. De én is átjövök ide, itt van 2, 4, 5-6 tank van itt, nem spotoltakkal együtt. Nem tudjuk, hogy mi van, oda megyek én is ezzel az alacsony HP-mmal, akár mind a kettőnket kilőnek. Viszont itt csak 3 ellenfél van, mi itt rájuk eleve 2-en vagyunk, itt van az IS-8 és itt van a 1390, mint láttátok, abszolút jól játszik, ráadásul itt van a 1375 is, ő is egy aránylag jó játékos, tehát itt mi még valamit tudunk csinálni. Tehát ez az oka, hogy abszolút nem foglalkozom a jobb szárnnyal, hagyom, hogy régenkor barátomat hősi alát halljon, mondtam, megbeszéltük. És akkor itt rögtön fogtok látni egy hibát majd tőlem. Itt látjátok, ugye jövünk, és megpróbáljuk megeszni a T29-et. Itt belelövök egyet, és nézzétek csak, ahelyett, hogy itt maradnék, és innen lőném meg még egyszer, tovább megyek. Mi van ott? Egy lőve. És ez, hogy én tovább jöttem, közvetlen közelről vigyek be találatot, gyönyörűen szépen a lőve belül. Mentségemre szolgálva, hogy a 1390 miatt jöttem ide, minden államban akartam neki segíteni, de egy picit hamarabb megállok, akkor többre megyek. Itt pedig megint egy gyönyörű összjáték, amelynek a végén megesszük a lövét is. De ez már a 4. killen. És hogyha megyünk, nézzük tovább ezt a videót, akkor látjuk, hogy továbbra is messziről vadászgatok. Ezen ugye meg kell vakítani az ellenfelet, mert így most már ők elvesztették. Látjátok, már nincs olyan tankjuk, aminek jó lenne a látó távolsága. Viszont nekünk még itt van a 1390, ami tud spotolni. És pedig itt azonnal megyek arrébb, megyek kifelé a spot határon. Itt látjátok, hogy 432 méterre látok el, ez távcsővel. A minden legénységi tagon arca skill van, ezen kívül portállátvány, ez nagyon jelentősen megnöveli az árcának a hatásfokát. Illetve én messzebb látok, mint egy Jagdpanther, hisz annak a látótávolsága 370 méter körül van most, hogy nerfelték a TD-ket, tehát azt se tudja, hogy én hol vagyok, nem lát. És ha látjátok itt is, mi történik? A VZ spotolja valószínűleg a T25 AT, a Tigris bent van a szurdokban, ő nem láthat engem, a Jagdpanther megint egyszerűen nem lát el eddig. Mozgás közben ugye van is rajta a periszkóp, az ugye nem tud dolgozni, az meg kell állni, és legalább 3 másodpercig kellene mozdulatlanul állnia. Itt pedig szépen fogom, kiszemezem magamnak a VZ111-4-et, és az ő látótávolságán kívülről folyamatosan oldalba lövöm.
Egyszerűen gyűjtöm befelé a jól megérdemelt sebzést, ugye már gyönyörűen már 3000 felett járok, mint látjátok. Az eredmény még 10-10, de még innen vissza lehet hozni. Tehát még nem reménytelen a helyzet, hisz aránylag sikerült spórolni a HP-vel. Ezt azért mondom, mert nekem hajlamos vagyok arra, hogy a csata elején jobban belemegyek olyan dolgok, nem kellene. Itt látom, hogy a Jagdpanther még esetleg elfut, de még volt a tárban a 1390-nek együtt, hogy nem kellett ezzel foglalkoznom. És itt még gyönyörűen szintén megvan a 6. kill. Már a Togner megvan. És most nézzétek csak, ugye én folyamatosan úgy mozgok, és igen, hát megköszöntem, mint láttátok ugye a chatben a beírást, én kempelek. Hát igazából nem kempelek. Kihasználom a tankon nyújtotta előnyöket. Mik ezek? Az, hogy spot határól kívülről engem nem spotol. A pontos ágyúval gyorsan be tudok vinni sebzéseket. Át tudom lőni az oldalukat, úgy helyezkedtem el, hisz kijöttem erre a területre, ha szükséges lett volna, akkor teljesen körbe megyek, hisz időm talán szűken lett volna rá. A 1390 ugyanezt csinálta, nézzétek meg hova elment ő is, hisz abszolút csak így van esélyünk. Nem tudnak, a heavyeknek egyszerűen nem volt látótávolsága, itt még amikor megvolt ugye az összes heavy, esélyük nem volt, mikor 400 méterre látnak el, tehát folyamatosan kívül tudok maradni az teljes átszával rendelkező tankon, ami le is van festve. Nem tudnak beszpotolni, és nézzétek meg, mi történik a lővével. Ugyanez. Lövöm. Azt se tudja kilövi. Kapja a következő. Puff. És nem érti. És most vett észre. Nézzétek meg a távolságot. El kellett lőnöm magam. És ha megnéztek a távolságot, ez durván egy olyan 100, 200, 350 méter. Kicsit több. Hát ennyit jelent, itt azért vállaltam be, mert 573 HP van. Ha is talál, akkor is még marad arra, hogy még a végét lehozza. Mert el se talált. Viszont nagyon fontos volt, hogy kilőjem, hogy az IS-8-at amennyire lehet fedezzem, mert azért ügyesen játszott, de nem sokat tett hozzá a csapathoz. És itt pedig már itt a vége, ő egyedül van, nem adja be a rangot. És megüti a 1390. Na, akkor most még egy kicsit így összefoglalva ezt. Tehát ennek mi volt az egésznek a lényeg? Az, hogy folyamatosan mozogtam a térképen, a pályán. Olyan helyekre mentem, ahol ki tudom használni a tankomnak az előnyeit. Pontos ágyút, a gyors töltést, a tornyot, a beszögelhető elejét, és folyamatosan vittük be a sebzést távolról, kihasználva azt, hogy mások spotoltak. Nagyon fontos ugye, hogy mindig valaki spotba tartotta. És amikor olyan helyzet volt, szerencsére jött segíteni ugye Mars barátom, és ő sajnos ugye ezzel a 1390-nek az ügyetlenkedésével hozzájárult ahhoz, hogy őt kilőjék. Négenkor barátom hősként megpróbálta a jobb szárnyat, amíg lehet megtartani, hogy mi a bal szárnyat ne nyomjuk. Ez nagyon fontos volt, azzal, hogy ő nem kezdett el menekülni. Ő körülbelül egy 30 másodpercet adott nekünk, amíg őt kilőtték, hogy mi itt a bal oldalt megoldjuk. És ez egy nagyon fontos időintervallum, mert ebben a játékban nem csak az van, hogy megyünk és akkor néha lövöldözünk, hanem az is nagyon fontos, hogy ilyen helyzetekben kihasználjuk a pályán nyújtotta előnyöket. Na, ezzel én meg is fejeztem, remélem, hogy ez a videó mindenkinek sok tanulsággal szolgált, és tudtatok belőle tanulni. Szervusztok, nem tudom, hogy lesz-e folytatás.